Sziasztok! Ma meglátogatjuk az egyik kedvenc éttermemet, a Wendy's-t, ami régen volt Magyarországon is, csak sajnos megszűnt. Így ilyen árak vannak. És ami nagyon tetszik nekem a Wendy's-be, ez csak itt van, nézzétek ezt az üdítőautomatát, mindjárt le is teszteljük. Oda rakjuk az innivalót, megérintjük a kijelzőt, és akkor lehet választani, hogy mit szeretnél. Kiválasztod a nem kicsi választékból, Dr. Pepper, azon belül is ennyi fajta, sima cseresznyés vagy valami. Kiválaszt, ja, és nyomod a gombot. Tehát így néz ki a dolog. És ellentétben Magyarországgal itt annyi ketchupot veszel ingyen, amennyit akarsz, és műanyag szívószál, nem papír, amit én megmondom őszintén nem szeretek, mert a harmadik korty után szétázik a papír, és utána papír ízt iszol. És műanyag evőeszközök is. Igen, ez nem annyira természetbarát, tudom, de szerintem mindenképpen jobb. Nos, hát így néz ki egy menü, egy brutál nagy kóla, krumpli, hambi, és akkor gyerek menüvel, játékkal. Ez a mai ebédünk. Most amit látjátok, nem a Wendy's a legolcsóbb étterem Amerikában, ennél a McDonald's olcsóbb. Itt $18 fizettünk, de ebből mindösszesen $1 volt az adó, ami szerintem nagyon kevésnek számít. A fiam az nagy ételkritikus, Dominik, 10 pontból hány pontot adnál a Wendy'snek? 7,5. 7,5 pontra értékelte a kisfiam. Azért az nem rossz. Nézzétek meg, milyen klassz játékot adtak a gyerekmenühöz. Van hozzá egy ilyen kis papír, és itt egy ilyen kódfejtő, és akkor meg kell fejteni, hogy mi van ideírva ezek alapján, és adtak hozzá egy ilyen krétát. Szerintem ez sokkal értelmesebb, mint amikor mindenféle műanyag porfogót adnak a menü mellé. Hozzátenném, hogy nem a legolcsóbb menüt választottam, ez egy dupla húsos békönös, és mindenből a medium size-ot. Hát ez volt a Wendy's, remélem, hogy tetszett nektek. Ha ennél olcsóbb étteremre vágytok Amerikában, akkor a McDonald's-ot és a Burger King-et ajánlom a figyelmetekbe, és még egy jó tanács, ha Amerikába jöttök nyaralni, legyen az autótokban egy hosszú ujjú póló, mert nagyon-nagyon tolják a klímát. Sziasztok!